I love homemade traditional foods. Szeretem az otthon készített hagyományos ételeket. I love homemade traditional foods. Szeretem az otthon készített hagyományos ételeket. My mother cooks traditional foods excellently. Az édesanyám kiválóan főzi a tradicionális ételeket. My mother cooks traditional foods excellently. Az édesanyám kiválóan főzi a tradicionális ételeket. Holiday dinners are always filled with traditional dishes. Az ünnepi vacsora mindig tele van tradicionális fogásokkal. Holiday dinners are always filled with traditional dishes. Az ünnepi vacsora mindig tele van tradicionális fogásokkal. Beef stew is my favorite. A marha pörkölt a kedvencem. Beef stew is my favorite. A marha pörkölt a kedvencem. Try a slice of traditional apple pie. Kóstolj meg egy szelet tradicionális almáspitét. Try a slice of traditional apple pie. Kóstolj meg egy szelet tradicionális almáspitét. The restaurant serves local traditional dishes. Az étterem helyi, tradicionális ételeket kínál. The restaurant serves local traditional dishes. Az étterem helyi, tradicionális ételeket kínál. Bread rolls are an iconic part of Hungarian cuisine. A pogácsa a magyar konyha ikonikus része. Bread rolls are an iconic part of Hungarian cuisine. A pogácsa a magyar konyha ikonikus része. Goulash soup is a true classic. A gulyásleves igazi klasszikus. Goulash soup is a true classic. A gulyásleves igazi klasszikus. Holiday ham is a traditional dish. Az ünnepi sonka tradicionális fogás. Holiday ham is a traditional dish. Az ünnepi sonka tradicionális fogás. The smoked sausage is flavorful. A füstölt kolbász finom. The smoked sausage is flavorful. A füstölt kolbász finom. Lexo is a summer favorite. A lecsó egy nyári kedvenc. Lexo is a summer favorite. A lecsó egy nyári kedvenc. Making strudel has a long tradition. A rétes készítése hosszú hagyományokra tekint vissza. Making strudel has a long tradition. A rétes készítése hosszú hagyományokra tekint vissza. Soup is always a good choice in cold weather. A húsleves mindig jó választás hideg időben. Soup is always a good choice in cold weather. A húsleves mindig jó választás hideg időben. Sweet pancakes are children's favorites. Az édes palacsinta a gyerekek kedvence. Sweet pancakes are children's favorites. Az édes palacsinta a gyerekek kedvence. I love homemade traditional foods. Szeretem az otthon készített hagyományos ételeket. I love homemade traditional foods. Szeretem az otthon készített hagyományos ételeket. My mother cooks traditional foods excellently. Az édesanyám kiválóan főzi a tradicionális ételeket. My mother cooks traditional foods excellently.
Az édesanyám kiválóan főzi a tradicionális ételeket. Holiday dinners are always filled with traditional dishes. Az ünnepi vacsora mindig tele van tradicionális fogásokkal. Holiday dinners are always filled with traditional dishes. Az ünnepi vacsora mindig tele van tradicionális fogásokkal. Beef stew is my favorite. A marha pörkölt a kedvencem. Beef stew is my favorite. A marha pörkölt a kedvencem. Try a slice of traditional apple pie. Kóstolj meg egy szelet tradicionális almás pitét. Try a slice of traditional apple pie. Kóstolj meg egy szelet tradicionális almás pitét. The restaurant serves local traditional dishes. Az étterem helyi, tradicionális ételeket kínál. The restaurant serves local traditional dishes. Az étterem helyi, tradicionális ételeket kínál. Bread rolls are an iconic part of Hungarian cuisine. A pogácsa a magyar konyha ikonikus része. Bread rolls are an iconic part of Hungarian cuisine. A pogácsa a magyar konyha ikonikus része. Goulash soup is a true classic. A gulyásleves igazi klasszikus. Goulash soup is a true classic. A gulyásleves igazi klasszikus. Holiday ham is a traditional dish. Az ünnepi sonka tradicionális fogás. Holiday ham is a traditional dish. Az ünnepi sonka tradicionális fogás. The smoked sausage is flavorful. A füstölt kolbász finom. The smoked sausage is flavorful. A füstölt kolbász finom. Lexo is a summer favorite. A lecsó egy nyári kedvenc. Lexo is a summer favorite. A lecsó egy nyári kedvenc. Making strudel has a long tradition. A rétes készítése hosszú hagyományokra tekint vissza. Making strudel has a long tradition. A rétes készítése hosszú hagyományokra tekint vissza. Soup is always a good choice in cold weather. A húsleves mindig jó választás hideg időben. Soup is always a good choice in cold weather. A húsleves mindig jó választás hideg időben. Sweet pancakes are children's favorites. Az édes palacsinta a gyerekek kedvence. Sweet pancakes are children's favorites. Az édes palacsinta a gyerekek kedvence.